terhes, szerhasználó, szexmunkás csajokkal dolgozom. 36 éves vagyok, egyedülálló, heteroszexuális, gyermektelen nő. Hogy miért? Azért, mert én így döntöttem. Mert jogomban áll dönteni. Köszönöm. Lehet, hogy ez a jogom nincs törvénybe iktatva, de most megígérem nektek, hogy mindent meg fogok tenni azért, hogy ez megváltozzon. Ahogy jogomban áll arról dönteni, hogy árulom a testem vagy sem. Ahogy jogomban áll arról dönteni, hogyha gyereket akarok, azt egyedül szeretném vállalni, vagy a társammal. Legyen a párom azonos, vagy ellenkező nemű. Ahogy jogomban áll arról dönteni, hogy a gyermekemet otthon, vagy kórházban szeretném megszülni. A szabad szüléssel kapcsolatban fel szeretném hívni a figyelmet arra, hogy a most háziőrizetben lévő Geréb Ágnes, amennyiben nem kap kegyelmet, 2 évre börtönbe kell, hogy vonuljon. Felhívom a figyelmet arra is, hogy lehetőségünk van levelet írni a köztársasági elnöknek, és kötelességünk is megírni ezt a levelet, mivel a szabad születés és mutatója országunk szabadságának. Jó. Jogomban áll arról is dönteni, hogy a gyermekem megszületése után otthon szeretnék maradni, vagy a karrieremet szeretném továbbépíteni. Szabadnak születtem, és mint minden nőnek, így nekem is jogomban áll dönteni a saját életemről. Az államnak pedig kötelessége biztosítani azokat a feltételeket, hogy ezeket a döntéseket biztonsággal meghozhatók legyenek, és ne zárja el az utat a nők elől. Ne kezeljenek minket elesettebbnek, szerencsétlenebbnek, gyámoltalanabbnak, mint férfi társainkat. Az állam ugyan jelenleg a férfiak kezében van, de ennek itt és most véget kell vetnünk. A társadalomnak pedig az a feladata, hogy támogasson minket döntéseinkben. Hiszen a társadalmat férfiak és nők alkotják. És hogy miként jöttünk a világra, nem adhat okot megalázásra, kihasználásra, kirekesztésre. Mi nők nem a lehetetlent akarjuk, pusztán egyenlő jogokat és egyenlő esélyeket akarunk. Nem szeretnénk férfiként élni, ellenkezőleg. Most akarunk csak igazán nők lenni. Az heti parlamentben történő események a családon belüli erőszak tárgyalása kapcsán felhívták a figyelmet arra, hogy milyen helyzetben vannak ma Magyarországon a nők. Felhívta a figyelmet arra, hogy egy férfiak egy része hogyan gondolkodik a ma Magyarországon élő nőkről. És ezt köszönöm nekik, hiszen ezzel elindítottak egy lavinát. Egyrészt bekerült a diskurzusba ez a téma, másrészt a parlamentben ülő kormánypárti nőknek lehetőségük volt megmutatni erejüket, hiszen pár nap alatt elérték, hogy mégis külön tényállásként szerepeljen a családon belüli erőszak. Most jött el az idő arra, hogy mi nők végleg ledöntsük a középkori bástyákat, és kivívjuk magunknak a szabad döntés jogát, hogy kivívjuk magunknak a régen áhított egyenlőséget, amely csak úgy lehet eredményes, ha a bástyák ledöntése után végre elkezdünk cselekedni, építkezni is. Ha hangot tudunk adni azoknak a dolgoknak, amelyeket fontosnak tartunk. Például a családon belüli erőszak kapcsán hangsúlyozzuk, és elérjük, hogy a törvény preventív jellegű legyen, és ne akkor lépjen közbe, amikor már folyik a vér. Most jött el az idő arra is, hogy a női kvóta megváltozzon a magyar parlamentben, hiszen ez hozhat nekünk igazi változást. A nőknek ugyanúgy meg kell adni a lehetőséget arra, hogy a magyar társadalmat képviselhessék, hogy döntéshozók legyenek, mint hogy a férfiak is megkapják ezt az esélyt. Főleg annak tudatában, hogy a mai magyar társadalom több mint felét nők alkotják, ezzel szemben 10-szer annyi férfi van a parlamentben jelenleg, mint nő. Ezért az igazi áttörés azt jelenteni, ha a parlamenti képviselők fele nő lenne. És ezt most célként kell kitűznünk. Célként kell kitűznünk, mert nem akarjuk, hogy a férfiak helyettünk döntsenek. Most jött el az idő arra is, hogy kivívjuk a gazdasági egyenlőséget a nemek között, hogy elérjük, ugyanazért a munkáért ugyanannyi fizetést kapjunk, mint férfi társaink.
Most jött el az idő arra, hogy felhívjuk a figyelmet a rászorultabb nők helyzetére. Legyen akár idős, akár beteg, akár egyedülálló anya, aki egyetemre szeretne járni, vagy csak vissza szeretne menni a munkahelyére. Menjetek be az egyetemekre, ahova jártok, és kérdezzétek meg, hogy miért nincs egyetemi óvoda és bölcsöde. Menjetek be a munkahelyeitekre, és kérdezzétek meg, hogy miért nincs szoptatószoba. Elvárom, hogy a döntéseimet tiszteljék, mivel elvárom, hogy engem is, mint minden embert tiszteljenek. Igen, több szabadságot, több jogot, több tiszteletet a nőknek most. És egy utolsó üzenetem lenne, azt üzenem a köztársasági elnöknek, hogy adjon kegyelmet Geréb Ágnesnek most. Köszönöm a figyelmet, és október 23-án a Szabad Sajtóúton a Milla tüntetésre várunk mindenkit szeretettel.